A rendőrség 2010-ben kezdte el bevonni az idős kortárs segítőket a bűnmegelőzési munkába. Ennek az volt az alapja, hogy a bűnmegelőzés egyik leghatékonyabb módszere a kortárs segítés. Ez a módszer már bevált a fiataloknál, ezért kipróbálták az időseknél is. Azt gondolom, hogy nagyon jól bevált az ötlet. Most már több mint 300 idős ember van a megyében, akiket kortárs segítőknek mondhatunk. És hát őket egyrészt követni kell, másrészt mindig az újabb jelentkezőket is szeretnénk bevonni ebbe a programba. Idén a bűnmegelőzési tanács pályázati támogatásával lesz 3 idős kortárs képzésünk, ebből egy Esztergomban 17-én, most március 17-én, március 24-én Tatán és május 5-én is Tatán. Igazából a 2 tatai képzésünkre várunk még jelentkezőket, olyan időseket, akik szívesen segítenek mások időseknek, tanácsokat adnak, és az általunk biztosított szóróanyagokat szívesen átadják. Ugye mi módszereket, megelőzési módszereket tudunk elmondani, hogy mi az, amit az idősek az áldozattá válás elkerülése érdekében tenni tudnak. Skrinyár Mihályné a kezdetektől, vagyis már 5 éve vesz részt a kortárs segítő programban. Én úgy éreztem, hogy ennek a projektnek a segítéséhez nagyon fontos, hogy mi a időskorúak is részt vegyünk benne, ha már a rendőrség vette azt a fáradtságot, hogy ezzel a korosztállyal is ilyen behatóan foglalkozzon, és ennyi munkát fektessen bele, akkor nekünk is kutya kötelességünk, hogy tegyünk önmagunkért valamit, hogy ne váljunk áldozatokká. Természetesen az, hogy hogyan védekezzünk a csalók, a betörők ellen, és természetesen azok a módszerek, amiket a bűnmegelőzési alosztály kidolgozott és velünk ismertetett, természetesen azon kívül még hozzáadtuk a saját tapasztalatainkat is, mert hiszen Tatabányán 33 nyugdíjas klub van, és hát ezek a klubok azért átjárnak egymáshoz, ismerik egymást, és egymás között meg tudják beszélni a problémákat. És nagyon fontos, hogy mi tőlünk is hallják, hogy hogyan tudnak védekezni. Az áldozatok 20%-a időskorú, ami nem túl jó statisztika, ezért a rendőrség fontosnak tartja és mindent elkövet azért, hogy az ő áldozattá válásukat megelőzzék.